whole world's already gone mad for fear of this dragon. Sziasztok, PC Guru Live nézőink, Filzonnal ülök most itt szemben, és a Dragon's Dogma című játékról fogunk most nektek beszélni. El is tenném neki rögtön az első kérdést. A képek alapján elég nehéz meghatároznom, hogy ez így milyen játék, és az is fura számomra, hogy ez nem nyugaton készült, hanem egy ázsiai termékről van szó. Milyen stílusú alkotásról van szó, és miről szól a Dragon's Dogma? Dragon's Dogma egy akciós szerepjáték, a Capcom maga akciójátékként hivatkozik rá, amely szerepjátékos elemeket tartalmaz, ez le is fedi a valóságot, hiszen itt egy olyan hack and slash-ről van szó, amely rengeteg szerepjáték elemekkel rendelkezik, de azért mindenképpen a harc a főszereplője, mint azt tudjuk, ez Japánban készült, a Capcom belső stúdiója gyártotta, ennek ellenére kifejezetten nyugati játéknak mondható, hiszen mind a stílusa, mind a játékmenete a nyugati játékosok ízléséhez igazodik. Próbáljuk meg belülni kicsit itt a kategóriát, mihez hasonlítanád a leginkább? Egyértelműen a házon belüli Monster Hunter sorozathoz, amely lényegében ugyanezeken az elveken működik, azzal a különbséggel, hogy ott egy kicsi pályákra szabdalt világban lehet járkálni, szörnyeket írtani, ezzel szemben itt egy hatalmas, szabadon beárható világot kapunk, maga a játékmenet ugyanaz, lényegében itt is szörnyeket ölünk, csak közben azért küldetéseket is elvégzünk. A játékban nagy szerep jut a csapatépítésnek, mesélj erről egy kicsit. Dragon's Dogma kifejezetten nehéz lesz az első pár órában, egyedül boldogulni gyakorlatilag lehetetlen benne, de szerencsére rendszerű szükség. A itteni csapatépítés nem hasonlítható szinte semmihez, hiszen itt nem jellemmel, illetve kidolgozott háttértörténettel rendelkező karaktereket kapunk, hanem úgynevezett pónokat, akik lényegében zsoldosoknak felelnek meg, akiknek az az egyetlen élet célja, hogy harcoljanak. Őket kiképezni, felvenni lehet. Ez a játék legfontosabb része, hiszen a csapatépítésnél nincsen hasznosabb és nincsen izgalmasabb dolog a Dragon's Dogma világában, talán csak a szörnyek leülése. Láttam ilyen hatalmas szörnyeket és griffmadarakat, hidrátrólokat. Milyenek ezek a csaták? Egyértelműen ezek a játék legjobb részei, sajnos nincs belőlük túl sok, de amikor megjelennek, akkor ott bizony szem nem maradt szárazon. Ezek a lények hatalmasak, leginkább a PS3-as Shadow of the Colossushoz hasonlíthatóak, hiszen mindegyik lény megmászható, sőt, erre szükség is van, ha valaki harcosként, striderként vagy mágusként küzd, mindenképp testközelbe kerül egy trollal vagy egy griffmadárral, hiszen ezek általában mindig a leggyengébb csapattagokra mennek, illetve azokra, akiktől a legnagyobb fenyegetést érzik. Ezek lényegében mindig boss harcok, hatalmas, többszintes életerővel rendelkeznek, amit bizony nullára kell redukálni. Ezt lehet puszta erővel, lehet ugye a mágusok esetében varázslatokkal, vagy íjakkal. A lényeg a csapatmunka és az összjáték, hiszen minden szörny egy igazi kihívás, egy igazi nagy csata. Hát egy első ránézéset sem tűnt túl kicsinek itt a világ, mekkora játéktér. A Dragon's Dogma világa kifejezetten nagy, viszont ez a kép egy kissé csalóka, hiszen itt a nagyobb helyszínek áthidalása elsősorban lineáris folyósókon zajlik. A legnagyobb baj vele az az, hogy rendkívül kevés dolog található rajta, a városból gyakorlatilag kettő darab van, a kettő között pedig egy hatalmas, szinte üres táj, amely ugyan jól néz ki, csak hogy ellenfeleken kívül más nem tartogat, itt sem gyűjthető tárgyak, sem véletlenszerű küldetések, sem NPC-k nem fognak feltűnni, amely sajnos kissé fájó és gyorsan monotonná tud válni. A több szereplős mód adja magát, még sincs semmilyen rendes, hagyományos multiplayer a játékban. Mi van akkor helyette? A multiplayer hiánya sajnos a Dragon's Dogma egyik nagy hiányossága. Klasszikus multiplayer nincs a játékban, így sajnos a csapattársakat ismerősök nem alakíthatják. Ennek ellenére van egyfajta különleges multiplayer benne, hiszen a felvett pónok elküldhetők más játékosok világába, ott tapasztalatot szereznek, sőt megismerik azt is, hogy az egyes küldetéseket hogy kell végigvinni, az egyes szörnyekkel hogy kell harcolni, ezt a tudást pedig visszahozzák, és akár még tárgyakat is tehetnek a közös inventoriba. Köszönöm.
Bár már beszéltünk, hogy elég nagy a világ, mennyire tartalmas a játék, hány quest felfedezhető helyszín van, milyen hosszú egyáltalán a történet? A történet maga nem túl erős, sajnos kifejezetten gyengének is mondható. Lényegében arról szól, hogy egy sárkány megjelenik, amely kitépi főhősünk szívét, aki a támadást mégis túléri, és elindul, hogy igazi harcossá nője ki magát, aki végül legyőzheti a sárkányt. Ez egy kifejezetten hosszú út lesz, amely elsősorban annak tudható be, hogy a Dragon's Dogma rendkívül tartalmas, mellékületésből szó szerint több száz is lehet. Így kifejezetten hosszú napokat, heteket el lehet tölteni a Dragon's Dogma világában úgy, hogy az ember mindig talál tennivalót. Harcrendszerről esetre tudsz valamit mondani? A harcrendszer klasszikus hack-and-slash-eket idéz azzal a különbséggel, hogy itt TPS nézetben látjuk a karaktereinket. A harcos értelemszerűen testközelből karddal harcol, az íjász általában íjakkal, közel harc esetén dárdákkal és tőrökkel, míg a mágus mindig távolról osztja a tűzlabdákat és az egyéb sebzéseket. A kasztok ebből a szempontból kifejezetten zseniálisak, hiszen rendkívül jól együtt tudnak működni. Erre egy remek példa a mágusnak azon képessége, amellyel lángtengerbe tudja borítani azokat a szörnyeket, akikre mondjuk az íjász előtte kátrányt lő. Az ilyen kis apróságok teszik igazán különlegessé szórakoztatóvá a Dragon's Dogmát, így ez mindenképpen egy rendkívül izgalmas és tartalmas akciószerepjátéknak mondható, amely rendkívül sok egyedi ötlettel rendelkezik. Amit láthattok, videókat, azt a játék konzolos verziójából rögzítettük Xboxon. Várható esetleg egy PC-s megjelenés? Dragon's Dogma hivatalosan konzolos játék, azokban jól értesült a PC guru csapata, hogy elárulhatjuk, hogy ősszel várhatóan mindenképp meg fog jelenni PC-re is. Szuper, akkor már csak ki kell várni ezt a pár hónapocskát. Thank you.